Mostanában hangosabban zengenek a cinegék. Ne felejtsd szín köntösében, tavasz ígér már a szín. S bár a nap még gyérehinti melengető sugarát, fehér báson ünneplőbe öltözött a hóvirág. Kökölcsin is bontja szirmát, felébredt a tőzike. Érzik, tudják, itt a tavasz legkedvesebb ünnepe. S márciusnak ezen a szép napsugaras ünnepén valamennyi pajtásomtól üzenetet hoztam én. Ti nektek szól, anyák, lányok, a nőnapi üzenet. Boldogságot, békességet, sok örömet, hosszú életet kíván minden kisgyerek. Nagy téni Erik, március 8 napsugárszól, itt vagyok. Olvadnak a jégcsapok, megtelik a malomárok, kinyílnak a hóvirágok. Hóvirágok, ibolyák, mennyi kedves kisvirág, telik egy szép csokrocskára, jó anyámnak, nők napjára. Virágom, hóvirágom, véget ért a téli álom, fatyolatos szép ruhába, állsz a tavasz kapujába. Cinked alól fenn az ágon, téged köszönt hóvirágom. Jervin, március 8, nőnap. Vannak lányok, nők, meg nénik, anyukák, meg nagymamák, vannak Katák, Erzsék, Évi, Zsuzsák, Jutkák, Marikák. Sorolhatnám a neveket, hiszen szép számmal akad, mindegyikre gondoljuk most, ne legyen ki kimarad. Mennyi-mennyi kedves angyal szebbíti az életünk, segítenek szebben élni, mennyi nő is van velünk. Az élet szegényebb lenne, s a lét boldogtalan, köszöntsük át fel a nőket, mert a nőnek holma van. Ünnepeljük hát meg őket, tőlük csodás a világ, legyen apró figyelmesség, számukra pár szál virág. Vörös Sándor, áld meg Isten! Ki az, aki ápol születésem óta testemet, lelkemet, a bajtól is túlfia? Ki tanított engem Isten szent nevére, s ha baj vagy bánat ér, ki ölel szívére? Könnyes lesz a szemem, ha róla beszélek. Az én édesanyám, ez az áldott lélek, és szívemnek nincs szebb kívánsága, vágya, csak hogy őt az Isten ezerszer megáldja. Szalai Borbála, nőnapi üzenet. Mostanában hangosabban zengenek a cinegék. Ne felejtsd szín köntösében, tavaszt ígér már az ég. S bár a nap még gyíren hinti melengető sugarát, fehér vásin ünneplőben öltözött a hóvirág. Kökölcsin is bontja szirmát, felébredt a tőzike. Érzik, tudják, itt a tavasz legszebb, legkedvesebb ünnepe. S márciusnak ezen a szép napsugaras ünnepén valamennyi pajtásomtól üzenetet hoztam én. Ti nektek szól, édesanyák, a nőnapi üzenet. Boldogságot, békességet, sok örömet, hosszú életet kíván minden kisgyerek. Március 8. Olvadnak a... Ja, nem. Napsugár szól, itt vagyok, olvadnak a jégcsapok, megtelik a malomárok, kinyílnak a hóvirágok, hóvirágok, ibolyák, mennyi sok kisvirág. Telik egy szép csokrocskára, jó anyámnak, nők napjára. Nőnapi üzenet Szalai Borbála. Mostanában hangosanban zenegenek a cinegék, ne felejtsd szín köntösében, tavaszt ígér már az ég. S bár a nap még gyéren hinti, melengető sugarát, fehér bársony ünneplőbe öltözött a hóvirág. Kökölcsön is bontja szirmát, felébredt a tőzike, érzik, tudják, itt a tavasz legkedvesebb ünnepe, s márciusnak ezen a szép napsugaras ünnepén valamennyi pajtásomtól üzenetet hoztam én. Ti nektek szól, édesanyák, a nőnapi üzenet, boldogságot, békességet, sok örömet, hosszú életet kíván minden kisgyerek. Kányádi Sándor köszöntő március 8-ra!
Tavaszodik, virág nyílik, ó, virági bolya! Összeszedtem, mit csak lehetem ebbe a kis csokorba. Tavaszodik, a hegyekről patakokba fut a hó. Soká éljen édesanyám, s még 100 évet nagyanyó. Tavasszal nem telik másra, csak néhány száli bolyára, és ha az nincs, fogadjátok szívesen a hóvirágot. Májtényi Erik, március 8-a. Napsugár szól, itt vagyok. Olvadnak a jégcsapok. Megtelik a malomárok, nyílnak a hóvirágok. Hóvirágok, ibolyák, mennyi kedves kis virág. Telik egy kis csokrocskába, jó anyámnak nők napjára. Pataki Edit, kikeleti hír. Nagy újság van, gyerekek, a százlábú felébredt. Átaludta a telet, pislákolva négy szemet, s nagy vidáman lépeget. Mit is mondtam, lépeget? Emel lábat, eleget. 50 jobbal, 50 ballal, előbb tipeg, aztán nyargal. Köszönti a kikelet, ő meg visszainteget. Ránevet a napsugár, spiros katicabogár. Nos, nőnapi köszöntő! Tavasz hajnalán róluk emlékezünk, a nőkről, kiknek életünk köszönhetjük, ki mindent megtesz értünk. A nő dajkál, ápol és felnevelő. Hálánk szálljon lányra, anyára, ki a családot összetartja. Szépséges nők, jó asszonyok, kívánunk boldog víg nőnapot! Létai Lajos édesanyámnak, ha csak egy virág volna, én azt is megkeresném. Ha csak egy csillag gyúlna, fényét ide vezetném. Ha csak egy madár szólna, megtanulnék a hangján, és ami csak szép is jó volna, édesanyámnak adnám. Tavasz hajnalán róluk emlékezünk, a nőkről, kiknek életünk köszönhetjük. Ki mindent megtesz értünk, a nő dajkál, ápol és felnevelő. Hálánk szálljon lányra, anyára, ki a családot összetartja. Szépséges nők, jó asszonyok, kívánunk boldog víg nőnapot! Nőnapi köszöntő. Nőnap alkalmából szeretettel köszöntünk titeket, kik az élet fiarában velünk is velünk vagytok szüntelen. Talán nem is tudjuk mindezt megköszönni, de szívből tudunk mindezért szeretni. Köszönet és hála nektek mindenért,
A jó Isten áldása szájon látok mindezért. Aranyosi Ervin, a nőköszöntése. Téged köszönt a világ, érted nyílik a virág. Róla szól a vers, a dal, lelkem tőled fiatal. Lényed teremt, éltet ad, angyal léptű lélek vagy. Tőle szépül a világ, te dalolod ritmusát. Fészket építsz, melegítsz, szebben élni megtanítsz. Babuskatod gyermeked, jobb emberré neveled.